ilyen pillanatokért érdemes színházcsinálással foglalkozni. Itt most azt éreztem, hogy itt szabadon lehet várni, szabadon lehet kapni díjat, és örömmel, valódi, igazi örömmel lehet elfogadni. Mindig azzal a nem titkolt örömmel jövünk, hogy látnak minket Budapesten, talán ide még a kritikusok is eljönnek, mert nagyon ritkán szoktak kiszállni a kritikus buszból, akár Tatabányán, akár más vidéki városban már. Nagyon örültem, amikor kimondták a nevemet, és tényleg igazából az van, hogy nagyon fontos számomra ez az előadás, és ezért boldog vagyok, hogy Martinkovics Máté, aki a kollégám benne, és partnerem, és legfőbb támaszom, szintén kapott díjat, és én is kaptam díjat. Az elmúlt években azt gondolom, úgy érzem, hogy hatalmasat évről évre fejlődik ez a szemle. A Kárpát-medence egyik fontos színházi szemléjévé nőtte ki magát. Nagyon sok díjazott elmondtam azt, hogy ez egy olyan szemle és egy olyan hely, ez a Városmajori és a Kristálytér, ami összegyűjti a sok-sokféle színházat és a jó színházat. Igazából ez hihetetlen és nagyon nagy lehetőség nekünk, hogy itt játszhatunk. Megmutathatjuk magunkat egy ilyen szemlén is. Én nagyon hálás vagyok a Városmajori Szabadtéri Színpadnak. Van önök közt olyan, akivel madarat lehetne fogadni? Nagyon jó egy olyan dologért kapni bármiféle elismerést egyébként, ami az én pályámon, az én életemben egy ennyire fontos szerep. Egyre inkább élmény ide jönni, és élmény itt meg versenyezni egymással, élménytársulatként itt lenni.